No, álljál már le. Csomagom ki. Jól tudod, Vera. Tudom. Amúgy mondtam, hogy kamerázok? Egyetek. Megengedem. Nekem is. Nem, miért meg kamerázok? Igen. Ez megy fel Vera Softra. Nem az. De itt nem megy vissza vele. Ez nem megy vissza. Nem tud belecsavarni. Csak pörög a csavar, de nem megy bele. Ne rossz helyen van. Mi van, mi? Ja, is nem tudom. Jel. Szerintem az nem ott volt. De miért nem ott volt? Szerintem te valamit rosszul raktál vissza, Vera. Azt ide vedd egy kicsit a felvételt. Mit csinál? Mit akarom csavarni? Figyelj, Vera. Nézd már meg itt a hátul, hogy Mi rosszul? hátul itt látszik, hogy szeretem. Hol a csavar? Da. Az nem jól van. Hát előtt látod? Hogy igazították le a szavadat? Most jó lett? De nem, meg kicsi a szavar. Na várjál, most jó lesz. Akkor próbálj meg másik. Na mit mondtam, hogy ez a hiba? De nem biztos, hogy jó, mert eltörök. Beletépít. De ott van a kábel, megszorítottad alá. Mondtam, hogy igazítsd el a kábeleket, mielőtt berakod. Kamerázz az arcán. Nem, jó,